Anyává válásom után az álmom, hogy segítsek a kicsik készségfejlesztésén, adjak támaszt a szülőknek, útmutatást és lehetőséget, és egy olyan közösséget, amit én is tapasztaltam a kisfiam korai fejlesztése során. A nevem Mikola Mónika, Neked Anya kölcsönző megálmodója. A szülők egyik legnagyobb félelme és folyamatos aggódás az, hogy a gyerekük egy fejlődési nehézséggel néz szembe, és nem veszik észre, vagy éppen csak túlreagálják. És ezt nagyon nehéz megítélni külső szemmel. A gyógytornák, terápiák, korai fejlesztések hónapokig tartanak, és csak egyszer látsz egy változást, és az valami magával ragadó, csodálatos érzés, hogy ezt úgy tudtad elérni a gyerekeddel együtt, a szakértőkkel együtt, az eszközökkel együtt, hogy ő csak játszik, és te meg tudod csodálni a fejlődését. Ez egy olyan érzés, amit szeretném, hogy minél több szülő megéljen a kudarc helyett. Szeretném ezeket az eszközöket hazai forrásból beszerezni, és szakértőkkel együtt gondosan kiválogatni, hogy minél jobb minőséget és bizalmat tudjak adni így az eszközeim iránt. Jelenleg most ott tartok, hogy a hazai alkotókkal és szakértőkkel együttműködve igyekszem összeállítani a kezdőkészletemet, és ehhez a webshopot létrehozni. A kölcsönző létrehozásához az AVE adta meg az induló löketet, a lendületet, a mentorálás és a szakmai alapokon túl pedig annál sokkal többet kaptam, mint amire számítottam. Egy olyan inspiratív és női közösségbe csöppentem, amiről nem gondoltam volna, hogy ez létezik.